Igazi piroskék futballsikert ünnepelhet Székesfehérvár. A Városháza dísztermében Cserpakovics András polgármester és Mészáros Attila alpolgármester köszöntötte a MOL Fehérvár FC női labdarúgó csapatának játékosait és szakvezetőit, ugyanis az alig 10 éves múltra visszatekintő együttes az MB2 nyugati csoportjának élén végezve kivívta az első osztályú szereplés jogát. Reménykedtünk már az idén közben ebben, de aztán nyilván a végére lett ez biztos, bár elég magabiztos győzelmeket aratott a csapat, és aminek külön örülök, hogy alapvetően olyan fiatal hölgyekből áll ez az együttes, akik tök kötődnek ehhez a városhoz, ehhez a megyéhez, ehhez a klubhoz. Egyértelmű a klubhűség, azt hiszem, hogy ez pedig mindig egy óriási érték. Kívánunk nekik nyilván a gratuláció mellett sok sikert majd az új idényre, aminek a mérkőzését részben legalábbis már a stadionon belül fogják játszani, hiszen lesznek tévés mérkőzések is, és én abban bízom, hogy egyre több néző előtt fogják tudni ők ezeket a meccseket játszani, zúgjon a hajrávidi. Gajdóczi Tibor tanítványai a 2021-22-es szezonban 63 ponttal a 24 mérkőzésen 20 győzelemmel, 3 döntetlennel, mindössze 1 vereséggel, imponáló 99-15-ös gólarányjal már 2 fordulóval a bajnokság vége előtt a feljutást ünnepelhették, 1 fordulóval a zárás előtt pedig az aranyérmet is bebiztosította az együttes. Azt várjuk, hogy a meglévő értékeinket meg tudjuk tartani, tehát a fiatalokat, további fiatalokat szeretnénk beépíteni, és ha sikerül, akkor szeretnénk igazolni egy-kettő játékost, akivel meg tudunk erősödni, és benne szeretnénk maradni, az alapvető cél az. Romanóczi Kármen, a kiváló támadó, a piroskékek csapatkapitánya társaival együtt büszke a bajnokságban nyújtott kimagasló teljesítményükre, amely meghozta számukra a bemutatkozás lehetőségét egy magasabb szinten. Igazából tényleg hatalmas siker, hiszen amikor megnyertük a bajnokságot 3 évvel ezelőtt, akkor ugye nem sikerült feljutnunk NB1-be, és most egyeneságon bajnokcsapatként juthatunk fel, mivel kibővítették az NB1-es osztályt 12 csapatosra, így sikerült egyeneságon feljutnunk. A szisztematikus munka eredménye, hogy bajnoki címet ünnepelhettek az U14-es és az U19-es lányok is, így egy különleges triplázást hoztak össze a női csapatoknál dolgozó szakemberek és játékosaik. 2021 nyara óta ráadásul U7-es, U9-es és U11-es csapata is van a MOL Fehérvár FC-nek, a minőségi folytatást tehát biztosította a közeli és a távoli jövőben is.